Milyennek találod a 25. marketing konferenciát? Hiányt érzek azokban a konferenciákban ma Magyarországon, amik kifejezetten a szakmának szólnak. Nagyon sok olyan rendezvény, konferencia van, ahol megtudhatjuk, hogy mi az a konverzió, mi az a CTR, mi az a CPC, de nehéz ennél egy szinttel tovább lépni. Itt már nem azt kell magyarázni, hogy mi az az ajánlattételi stratégia, vagy hogy milyen marketing kommunikációs eszközök vannak most, vagy hogy milyen sikeres online eszközök vannak, milyen csatornák, hanem itt tényleg kifejezetten lehet beszélni azokról a trendekről, és azokról a jövőbeni változásokról, amik érintik magukat ezeket az eszközöket is. Úgyhogy azt gondolom, hogy ebből a szempontból mindenképpen nagyon hatékony és hiánypótló ez a konferencia, az pedig, hogy idén már 25. alkalommal rendezik meg, azt gondolom, hogy mindent elmond, hiszen egy folyamatosan fejlődő, egy innovatív és egy megújulni képes rendezvényről van szó, hiszen követi a trendeket, és éppen ezért tudhatjuk meg azt, hogy 2015-ben milyen trendek várhatóak. Köszönöm szépen!